Egy döngölt földből készült fal felmelegítheti otthonodat egy téli éjszakán, és hűvösen tarthatja azt egy nyári délutánon. Mindkét dolgot képes megtenni szinte mindenféle elektromosság kompresszor, a háttérben dübörgő kazán és havi számlák nélkül, amelyek észrevétlenül ürítenék ki a bankszámládat. Földből, vízből, nyomásból és időből épül fel. Sok esetben kevesebbe kerül, mint azok a szintetikus anyagok, amelyekben az emberek manapság bíznak, hogy ugyanezt a munkát elvégezzék, csak éppen rosszul. Lehetetlennek tűnik, de csak azért, mert a modern lakóházak arra idomítottak, hogy azt hidd. A komfortgépektől származik. Elvárjuk a meleg levegőt a szellőző nyílásokból, a hideg levegőt a vezetékekből és a falon villogó termosztátot, mintha az lenne a ház agya. De az emberi történelem legnagyobb részében a ház agya maga a fal volt. A vastagság volt a technológia, a tömeg volt a szigetelés, az idő pedig a rejtett motor. Még most is emberek milliói élnek ezen elv alapján tervezett házakban. Falaik nem harcolnak az időjárással, ahogy a modern épületek teszik. Elnyelik, lelassítják, tárolják, és akkor engedik ki azt, amikor a körülmények megváltoznak. A ház megszűnik egy vékony dobozként viselkedni, amelyet folyamatosan mechanikus rendszerekkel kell megmenteni, és ehelyett termikus akkumulátorként kezd működni. Mégis, a modern építőipar nagy részében ezt az ötletet szubjektív vagy gyanús alternatívaként kezelik. Nem azért, mert megbukott, nem azért, mert cáfolták, hanem azért, mert az előírások, a pénzügyek és a termékmarketing egy egész évszázada egy más típusú fal köré épült. Amit látni fognak, az gyakorlatilag az, hogyan szorított félre a Föld egyik legrégebbi építési ötletét egy olyan iparág, amelynek szüksége volt arra, hogy elfelejtsétek azt. Jóval a központi fűtés, a termosztátok vagy az elektromos légkondicionálás előtt a zord éghajlaton dolgozó építők ugyanazt a problémát ugyanazzal a válasszal oldották meg. Legyen a fal vastagabb, sűrűbb és lassabb reakciójú. Nem elméleti úton jutottak el ehhez a megoldáshoz. Azért jutottak el ide, mert minden fal, amely megbukott nyáron vagy télen, megtanította a következő generációnak, mit ne építsen. Több mint 9000 évvel ezelőtt egy ősi településen a mai Törökország területén az emberek sűrűn csoportosuló házakban éltek, amelyek földszerű anyagokból és vastag falakból készültek, tompítva a régió vad hőmérsékleti ingadozásait. Nos, ezek nem ideiglenes menedékek voltak. Több ezer ember által lakott városi rendszer volt ez, és kényelmük szinte teljesen attól függött, hogy azok a nehéz falak mennyire jól formálták a hőt a nappal és az éjszaka között. Évszázadokkal később ugyanez az elv bukkan fel újra, teljesen más éghajlati viszonyok között. A mediterrán világban a földdel, mésszel, téglával és kővel dolgozó építők olyan szerkezeteket hoztak létre, amelyek belül figyelemre méltóan stabilak maradtak még akkor is, amikor a külső hőmérséklet a téli hideg és a nyári hőség között ingadozott. Észak-Afrikában és Spanyolország déli részén a vastag falazat és a földfalak egy árnyék és termikus eltolódás által formált építészeti nyelv részévé váltak. Maga az épület vált a klímaszabályozó rendszerré. Majd a modell újra megjelenik Észak-Kínában, ahol emberek milliói élnek még mindig olyan házakban, amelyek masszív falakat és egyszerű passzív stratégiákat használnak, hogy a fűtési igényt messze a modern, könnyű szerkezetes házaké alá csökkentsék. Különböző kontinensek, különböző birodalmak, különböző anyagok, de ugyanaz a logika. Ez az első dolog, amit a modern lakóházak elfelejtettek. A földből való építkezés soha nem volt néprajzi érdekesség vagy romantikus kísérlet. Ez egy többszörösen megismételt mérnöki tudomány volt, amelyet évezredek során fedeztek fel újra azok az emberek, akiknek nem volt tartalék kazánjuk, ami megmentse őket, ha hibáztak. Ahhoz, hogy megértsük, miért működnek ezek a falak, el kell választani két olyan elképzelést, amelyeket a modern építészet úgy kezel, mintha ugyanazok lennének. De nem ugyanazok. Az egyik a hőellenállás, a másik a hőtárolás. A legtöbb embernek azt tanítják, hogy csak az elsővel törődjön. A hőellenállás egyszerű. Azt jelzi, mennyire nehezen halad át a hő egy anyagon. Ezt méri az R érték. A nagyobb R érték erősebb ellenállást jelent. Ezen, logika szerint, a legjobb fal az, amelyik blokkolja a hőátadást, így egy ellenőrzött tesztben ez a leghatékonyabb. Az üvegszálas hab és más könnyű szigetelések nagyon jól teljesítenek itt, ezért van szinte minden modern ház ezek valamelyik változatába csomagolva. De egy valódi ház nem egy ellenőrzött teszt belsejében létezik. Egy ciklusban él.
A reggelből délután lesz, a délutánból éjszaka. A nap megsüti a falat, majd eltűnik. A külső hőmérséklet emelkedik, süllyed, majd újra emelkedik. Ebben a változó környezetben egy másik tulajdonság válik ugyanilyen fontossá. A hőtárolás. A hőtárolás egy anyagnak az a képessége, hogy hőenergiát nyeljen el anélkül, hogy a hőmérséklete gyorsan megváltozna. A sűrű anyagok, mint a föld, a vályog, a tégla és a kő nagyon jók ebben, főleg azért, mert nehezek. Egy könnyű szigetelő réteg ellenállhat a hőnek, de nagyon keveset tárol belőle. Egy vastag, tömörített földfal hatalmas mennyiségű hőenergiát képes megtartani, egyszerűen azért, mert ennyi tömeg összpontosul ugyanabban a térben. Itt kezdődik a termikus eltolódás. Képzeljük el a nyári napot, amint délután 14 órakor egy vastag vályogfal külsejét süti. Egy könnyű falban ez a hő viszonylag gyorsan elkezdi befolyásolni a belső teret. Egy nehéz falban az energia lassan centiméterről centiméterre halad át az anyagon. Mire eléri a belső felületet, hosszú órák telnek el. A nap ekkorra már lehet, hogy lement, a kinti levegő pedig már hűvösebb lehet. A fal késleltette a hőhullámot addig a pillanatig, amikor az már kevésbé számít. Ugyanez a folyamat fordítva is működik a hideg évszakokban. Amikor a napfény vagy a belső hő felmelegíti a falat, az nem veszíti el azonnal ezt az energiát. Eltárolja és fokozatosan szabadítja fel, stabilizálva a belső teret jóval azután, hogy az eredeti hőforrás megszűnt. Ezért egy masszív fal kevésbé viselkedik kabátként, és inkább egy akkumulátorhoz hasonlít. A szigetelés ellenáll, a termikus tömeg emlékszik. Elsimítja a nap éles peremeit. A szélsőséges maximumokat és minimumokat lassabb és enyhébb ingadozásokká alakítja, amelyeket az emberi test sokkal kevesebb mechanikus segítséggel is képes elviselni. És ez a rejtett változó, az idő pontosan az a pont, ahol az építkezésről szóló modern párbeszéd kezd szétesni. A probléma nem az, hogy az R-érték hamis. A probléma az, hogy az R-érték annyira dominánssá vált, hogy az emberek elkezdték úgy kezelni, mintha ez lenne a teljes történet. De nem az. Ez az állandó, ellenőrzött körülmények közötti hőáramlást méri, ami hasznossá teszi egy laboratóriumban, de veszélyesen hiányossá való világban. Egy valódi épület nem tapasztal állandó körülményeket. Változó hőmérsékletet, napsugárzást, éjszakai lehűlést, a szél nedvességét és napi ingadozást tapasztal, pontosan ott, ahol a termikus tömeg tündököl. Fő előnye nem egyszerűen a hő blokkolása, hanem a hő késleltetése, csillapítása és időbeli eltolása. De az R-érték szabványos keretrendszere alig veszi észre ezt a viselkedést, ami torz összehasonlítást eredményez. Egy könnyű, szigetelt fal kiváló pontszámot érhet el papíron, mivel a teszt a statikus környezetben mutatott ellenállást jutalmazza. Egy sűrű földfal gyenge pontszámot kaphat, mert a teszt figyelmen kívül hagyja az általa tárolt energiát és azokat az időzítési hatásokat, amelyek miatt ilyen jól teljesít a valós éghajlati viszonyok között. Más szóval, az egyik falat az szerint értékelik, amiben a legjobb, míg a másikat egy olyan mértékegység alapján ítélik meg, amely figyelmen kívül hagyja a legerősebb tulajdonságát. Amint ez a mértékegység gyökeret vert a termék címkézésben, a szabványokban és a megfelelőségi szabályokban, a károk megsokszorozódtak. Az építtetők megtanulták vadászni a számokat, a gyártók megtanulták népszerűsíteni a számokat, az ellenőrök, hitelezők és értékbecslők pedig megtanulták, hogy bízzanak egy számban. Így egy olyan fal, amely a valóságban dinamikusan működött, kezdett alul maradni, egyszerűen azért, mert nem felelt meg a hivatalos tesztek elvárásainak. Gyakorlatilag így válik egy hiányos mérés építészeti ideológiává. Nem azáltal, hogy bebizonyítják a termikus tömeg kudarcát, hanem azáltal, hogy a teljesítményt olyan szűken határozzák meg, hogy a termikus tömeg már nem számít. A fal nem hagyta abba a működést. A rendszer egyszerűen nem ismerte el többé azt a módot, ahogyan az dolgozik. Amint az építőipar eldöntötte, hogy a termikus teljesítményt elsősorban a szigetelésre összpontosító mutatók alapján ítélik meg, a földépítészet a tudománynál sokkal nagyobb problémával találta szemben magát. Egyszerre kell megküzdenie a bürokráciával, a pénzügyekkel és az intézményi szokásokkal. Kezdjük a szabályozással. A legtöbb építésügyi hatóság nincs arra berendezkedve, hogy közvetlenül tiltsa a földfalakat. Ehelyett azt teszik, hogy a hagyományos vázszerkezetű építkezések köré épített utakon követelik meg a megfelelést. Ez szabványos szigetelési táblázatokat, ismerős szerkezeteket és könnyű szerkezetes falakon alapuló mérnöki feltételezéseket jelent. Ha döngölt földdel,
vályoggal vagy handfallal, cob építkezel, gyakran speciális számításokra, alternatív módszerek jóváhagyására, hitelesített mérnöki tervekre és kiegészítő véleményezésekre van szükséged, amelyekkel egy szabványos faszerkezetes háznak soha nem kell szembenéznie. Ami rutinfeladat az egyik anyagnak, az bürokratikus akadálypályává válik a másiknak. Aztán ott az értékbecslés. Az értékbecslők az összehasonlítható eladásokra támaszkodnak, de sok területen nagyon kevés az engedélyezett földház, és még kevesebb a közelmúltbeli eladás, amellyel össze lehetne vetni őket. Így a házat konzervatív módon értékelhetik, néha közelebb a telek értékéhez, mint a valódi újjáépítési értékhez. Ez azonnal létrehozza a következő korlátot. A bankok nem szeretik a bizonytalanságot. Ha az érték alacsony, vagy az építési mód szokatlan, a hitelezők óvatossá válnak, a jelzálog hitelek nehezebben biztosíthatók, a kölcsönfeltételek romlanak, vagy a finanszírozás teljesen eltűnik. Az eredmény brutális. A világ egyik legolcsóbb, nagy teljesítményű falrendszere gyakran csak azok számára válik elérhetővé, akik készpénzzel tudnak fizetni, vagy akik képesek eligazodni az összetett egyedi finanszírozási formák között. A biztosítás ugyanezt a mintát követi. A biztosítók ott érzik magukat biztonságban, ahol olyan kockázatokat árazhatnak be, amelyeket nap mint nap látnak. Egy hagyományos külvárosi ház illeszkedik a táblázataikba. Egy vastag földszerkezet gyakran nem. Még ha az épület tartós, tűzálló és rendkívül hosszú élettartamú is, az ismeretlenség habozást, kizárásokat vagy magasabb díjakat eredményez. Így szorul ki egy anyag a perifériára anélkül, hogy hivatalos országos tiltásra lenne szükség. A szabályozás lassítja, az értékbecslés alulértékeli, a bankok korlátozzák, a biztosítás pedig bünteti. 4 rendszer, amelyek mindegyike erősíti a többit, amíg azt a falat, amely csökkenthetné az energiafüggőséget, nem szabványosként kezelik, egyszerűen azért, mert a modern rendszert valami más köré építették. A történet legfontosabb részlete az, hogy a termikus tömeggel való építkezést soha nem leplezték le mítoszként. Amikor a kutatók valós körülmények között tesztelik ezeket az épületeket, ugyanaz a minta jelenik meg. Kisebb belső hőmérséklet ingadozás, alacsonyabb fűtési igény, valamint olyan hűtési teljesítmény, amely a megélt valóságban sokkal jobban mutat, mint egy leegyszerűsített laboratóriumi értékelésben. Ezért a modern bizonyítékok nem csak megerősítik a régi módszereket, hanem meg is magyarázzák azokat. Az ősi építők nem szerencsések voltak. Egy olyan fizikai elvvel dolgoztak, amely ma is pontosan úgy teljesít, mint évszázadokkal ezelőtt. Rávilágítottak arra, hogy a mítosz valójában az az elképzelés volt, miszerint a gépektől függő, könnyű szerkezetes építkezés az egyetlen valódi modern válasz.